volt, hol nem volt, küszöbben innen is kapunk túl. Itt egyszer egy gazdag ember, jó gazdag volt. Annyi földje volt, s marhája, lovas, lábas jószága, mint égen a csillag. Hát, gyereke viszont csak egy volt, de szép fiú, mondjuk van. Szép szállegény volt az, de már későn keveredett neki, éppen, hogy csak valamit tudott rajta nevelni. Mikor az ember elérkezett odáig, hogy érezte, hogy most már neki meg kell halni, valahogy ezt az ember úgy megérzi, ugye? Itt az idő, hát magához hívatta a fiát, és mondta neki, hogy na fiam, én most átadom neked minden vagyont, amit összeszedtem, és minden bölcsességet, mit mellé megteremt az Isten nekem, boldogulj. Hallgattás a fia, és nézte, hogy na akkor mi lesz a bölcsesség. Azt mondja neki az édesapja. Na figyelj fiam, ezt nagyon jegyezd meg. Ahol háromszor vendégségbe voltál, ne menj többet, ha te nem látod viszont vendégül őket. Úgy, jó, ott menj, meghallgatta a fiú. Kettő, vámes lovat te kölcsönbe ne adj. Kettő, hát már öreg az ember, hát nehézett a fiú, de hát csak nem fogja megcsófogni, hát a halálos ágyát. Mire mondja a harmadiknak? Feleséget te szomszéd községből ne fogadj. Csak ott keresgélj, ahol te felnőttél. A legény nem értette, mert még ön beljes volt az állam. Még ön fiatalocska volt, hát elfogott az édesapja, oly szeretette, kitanította. Meg is halt az öreg, son tisztességbe eltemette a legény, és minden vagyon az övé lett, gazdálkodott is rendesen, megtanult az édesapjától, de hát még a maga tapasztalatlanságával. Második összejövetelét tartotta a bihari mesekör. A március 31-i alkalom apropóját a történetmesélés világnapja adta. Az immár 32 éve ünnepelt skandináv kezdeményezéshez azért csatlakozott a mesekör, mert szeretne annak a népes társaságnak a tagja lenni, akik szerint fontos és értelmes dolog élő szóban történeteket, meséket mondani egymásnak, hiszen az emberi együttélés alapja az is, hogy képesek vagyunk meghallgatni egymást. Hát én az uramat soha nem szerettem. Nem is akartam hozzá menni. De hát mi olyan szegények voltunk, mint a templom egere. Hát ők meg olyan jó módú család voltak, hogy mindenki felnézett rájuk a faluba. Volt, mint a tejbe aprítani. Azt mikor úgy kerülgetett engem, hát én úgy vonakodtam, mondtam édesanyámnak, hogy édesanyám, hát én nem szeretem. Az meg azt mondta, ó fiam, majd meg szereted. Lesz rá egy egész életed. Gondolj csak bele, lesz majd szép házatok. Járhat szép ruhába, lesz jó szár, meg minden jó dolgod lesz. El ne szalazd már, megfogod vele az Isten lábát. Na hát én is úgy ebbe bele gondoltam. Mert hát azért cselédnek lenni nem jó dolog. Azt úgy, hát mint minden fiatal, én is hallgattam a szüleimre. Azt hozzámentem. Hát, de soha nem volt egy jó óránk sem, mert nem szeret. De lett szép házunk, a fő utcán. Szép ruhába jártam. Hát vasárnap, amikor mentünk a templomba, volt az én uramnak két testvérbátyja, azoknak is voltak már asszonykái, azt úgy együtt kiöltöztünk, szépen mentünk. Hát azt hiszem, a faluban mindenki nézett bennünket. Irigykedtek. Na hát, telt múlt az idő. Hát már három év is eltelt, azt nem született gyermekem. De nem csak nekem, hanem a sógorasszonykáimnak se. Azt egyszer csak hallom, így a fülembe jutott, hogy a faluban elkezdtek rólunk beszélni. Rácz Anikón és Gyimesiné Behina Éván kívül Ukrin Anikó és Simándi László mesemondók is szórakoztatták történetekkel a jelenlévőket. Sőt, mi több, a lelkes hallgatóság között is akadt olyan, aki kimerte próbálni mesélő tehetségét. Ezzel a bihari mesekör már is elérte célját, hiszen nem csak a hivatásos mesemondók nyilvánultak meg az esten, hanem az oldott hangulat hatására az is, aki eddig lehet, hogy soha nem mesélt élő szóban a nyilvánosság előtt.